Szóval Jason egy kiszúrja stuszniát, ilyen baba lesz. Nem faszom. Már készen vagyok. Amit meg akartam csinálni. Lassan indulunk ki. És így... Hú, az meg. Inkább fújjál, jó? És szóljál. Jó. És ma még kaptuk videókat. És akkor jóság lesz nektek. Tehát így úgy gondolom, hogy ez az igazi fakányosság. Igen, és műsor kommentálnétek. Igen, mi ilyen ide piszózunk. Imádjuk. I love you. Amúgy nem, én gyűlöm, de hát ez van. Mondom. Fausto. Hello.